sötétkék ezüsttel átszőtt szallagdíszítést alkalmazott a tervezőnk. Miről is árulkodnak ezek a színek? Hát igen, a kreativitás, alkotó erő, produktivitást erősítik, és a felszínre hozzák. Hölgyeim és uraim, ő a tervezőnk, Bagaméri Anikó! Viseletkészítő, iparművész, kérem szépen egy nagy-nagy tapsot szeretnék kérni Bagaméri Anikónak és a hölgy fotórónak, a hölgyeknek. Nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy elhoztátok, ide varázsoltátok a barokk korszak szépségét. Tényleg jó lehetett akkor férfinak lenni, tényleg fantasztikus, gyönyörű szép ruhák, gyönyörű szép hajkoronák, ékszerek. Azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon méltó programja ennek a mai napnak, illetve az egész rendezvénynek. És akkor ismét láthatják a hölgyeket, a ruhákat. Nagyon-nagyon szépen köszönjük, csodálatos hajkoronák, ruhák, gyönyörű szép hölgyek, ékszerek. Azt gondolom, hogy ez egy igazi ékszere, ez egy égköve ennek a rendezvénynek. Egy újabb két gyönyörű ruha, két szép hölgyel. És bizony tényleg, ami a barokkorban előfordult, mindent felvonultattak a hölgyek, illetve a ruhák is magukért beszélnek. Kedves vendégeink, ne fogják vissza magukat, tényleg, hadd szóljon a taps ezeknek a hölgyeknek. Köszönöm szépen, csodálatosak, gyönyörűek, mint mindig. És azt gondolom, hogy ha lehetne három kívánság, az egyik kívánságom biztos az lenne, hogy ezt a korszakot egy kicsit megkóstolhassuk, megízlelhessük, gyönyörködhessünk. És ez még mindig a barokk korszak, egy igazi életérzés, ifjú hölgyek, gyönyörű szépen ruhában, kedves mosollyal. Nagyon sokat adtak tényleg a részletekre, és ez tényleg minden téren megmutatkozott a barokk korszakban. Mint láthatják, tényleg a ruhák is a legapróbb, legfinomabb részletekig kidolgozva, gyönyörűen, sok-sok izgalmat sejtető. És bizony-bizony igazi úri viselet, újabb két hölgy, két dáma, gyönyörű szép ruhákban, gyönyörű hajkoronák, külön köszönet a fodrásznak, és természetesen mindenkinek, aki segített ebben, hogy ezek a csinos hölgyek tényleg úgy jelenhessenek meg, ahogy a korszaknak megfelelő. Teljesen visszaadva a barokk életérzés. A kicsik is tényleg hercegnőként vannak itt, gyönyörű szép ruhákban. Újabb két gyönyörű hölgy, gyönyörű szép ruha, és varázslatos mosoly, ami elengedhetetlen. Egy tapsot kérünk szépen, polgári viselet, egy úri viselet mellett két hölgy, kedves mosoly, stílszerű forgás, kérem szépen, nagyon-nagyon szép, nagyon-nagyon gyönyörű, egy igazi gurmé korszak, ez nem más, mint a barokk korszak. És akkor a tervezőnk, Bagaméri Anikó, a kis úri hölgyel és az ifjú úrral egy őrület, egy barokk őrület, egy igazi divatbemutatót varázsoltak ide a modellek és Bagaméri